Nagy szeretettel gratulálok az ezüstéremhez, értékeljük a nap különböző részeit, a különböző tusákat, hogy alakult. Igazából ugye úszással kezdtünk. Újgatja, jó medence, tehát meg volt minden, és rekord is lett az úszásom 50-es medencében. Ugye vívásra ez a létravívás volt, és negyedik helyről vártam, tehát ugye 3-at kellett vívnom előtte, és mind a 3 sikerült szerencsére. És tehát az adott egy löketet ahhoz, hogy folytassuk a kombinált számot. Amit ugye az első helyről kezdtél, végül egy nagyon szép ezüstérem lett belőle, a kombinált szám hogy alakult? A lövészet az volt egy kis malőr vele, tehát ugye elég sok hiba volt, de próbáltam fejben ott lenni, összeszedni az egészet, hogy ne hibázzak többet, és hogy ne csúszszak még visszább. De nagyon örülök neki, úgyhogy... Hogy alakult a harc a dobogóért? Ugye végül a második helyen végeztél, kielőzött, meg lett volna esetleg sanszod visszaelőzni, jött-e még valaki, akire figyelni kellett, hogy alakult? Hát az orosz srác már az elsőben utolért, első 800-on, a másodikban elment, és az a különbség igazából meg is maradt. Az utolsóban, amikor bementem a lőállásba, 3 találatnál járt, és hibázott az utolsóra 3-at vagy 4-et, és hogyha én nem hibázok a 2-re, akkor talán szorosabb befutó lett volna. De így is elégedett vagy? Igen, maximálisan elégedett vagyok.